Gyere ide! Ne bagolj! Úristen, ne! Nézzek a kukás bácsi. Lefogjam! Ne fogd, de hagyjad! Húzd el a hajad, mert tompítja. Nem kell, akkor beteheted oda. Ne lágd az ujjad, mert leharapott, te hülye! Ja. Ne foss már, Laci! Mi vagy? Buhány vagy szarér? Ez mi volt? Kurva! Ez női pofon volt. Nem, Milyen kicsit adtam neki, most adjak neki egy szombalat, ne dőljön. Aha. Hát én így is takartam a fejét, nem lehetett nagyot adni. Hát tényleg piros lett az arca. Buhány vagy szarér? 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 Szarér, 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 szarér,